Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Ez itt a Hollywood hírügynökség, és beszéljünk egy kicsit a videoblogolásról. Oké, hadd vázoljam fel egy illusztratív ábrával az alap problémáját. Az internet korában a kultúrákat és generációkat áthidaló információs tömegszerencsétlenség mezején létezik egy tartalomgyártási forma. Egy tartalomgyártási forma, mely független minden szabálytól, minden cenzúrától, minden megszorítástól. Ahol milliókat érhetsz el a nappalitból, innovatív és korszakalkotóan kreatív Let It Go paródiáddal. Ahol japán kutyáktól tanulhatsz főzni. Ahol elmondhatod a véleményedet nemzeted vagy világod politikai, szociális és közéleti kérdéseiről, mindenfajta médiamágnás nagybácsi segítsége nélkül. Ahol csak te vagy, és a kamera és az ötleted, melyet szabad piacon mérettetik meg, igazságosan és egyenlően. Ahol az lehetsz, ami vagy, és azt mondhatsz, amit akarsz. Ahol az ötlet, a nyersanyag és a verejték a mérőszám. Ahol a média, levetve a konvencionális kereteit, igazán szabad, egyedi és nyílt, és ennek a fenomenális műfajnak a vezére, a császára, a koronázatlan királya. Egy svéd srác, aki megijed a számítógépes játékoktól. Meg ilyeneket csinál. Japp. Érdekes tény, hogy a videoblog szakmai megítélése minden az imént felsorolt előnye ellenére is a békasegge alatt Call of Duty gameplayezik. Mert tény, hogy példátlan érték a média történetében, kis költségvetéssel bárkinek elérhető, és üzenetközvetítési potenciálját tekintve messze túlszárnyalhatja a tradicionális médiumokat is. És mégis napról napra kell küzdenie az elismerésért és a tiszteletért. És félreértés ne essék, én abszolút nem szidom PewDiePie-t, sőt egy kifejezetten tehetséges humoristának tartom, viszont tény, hogy nagyon-nagyon nehéz megmagyarázni, hogy a milliós lehetőséglábos mélyéről miért pont őt rántotta elő az internet, mint a legfinomabb falatot. Nos, én most mégis megpróbálom megmagyarázni. Az internetre sokan úgy tekintenek, mint egy ilyen nemzeti tudattól teljesen mentes, kolosszális emberi gyűjtőhely, pedig ez abszolút nem így van. Az internetnek saját kultúrája, nyelvezete, szokásai és történelme van. És emiatt teljesen megérthető, hogyha valaki egy sikeres médiaterméket akar létrehozni, akkor igazodnia kell ehhez a kultúrához, ugyanúgy, mint a tradicionális médiumok esetében is. Viszont ez nem jelenti azt, hogy nem jár elképzelhetetlen szabadsággal ez a világméretű nemzet. Tény, hogy a médiaterméked akkor lesz igazán sikeres, hogyha igazodik a netkultúrához, és az is tény, hogy ez néha baromi nehéz, nem hiába nincsen sok sikeres internetes könyvblog. Ma pedig folytatjuk Asimov teljes alapítvány birodalom robotuniverzumának olvasását 192. fajra. Megint Demediro! De ha nem a világot akarod megváltani, csak kiszelni egy szeletét a saját használatodra, akkor bőven van lehetőséged, hogy megvillogtasd a pengéd. És ettől olyan csodálatos ez a szakma. Bárki vagy, bárhonnan jössz és bármit akarsz mondani, kipróbálhatod magad. És hogyha a médiaterméked méltó rá, ha az ötleted, a jellemed, az üzeneted méltó rá, akkor meg fogod találni az arányos méretű közönséged. Így, amikor valaki ír nekem arról, hogy ő is szeretne videoblogot indítani, és hogy kéne belefognia, hogyan lesz ő sikeres és híres, akkor mindig azt mondom neki, hogy ezzel abszolút ne foglalkozzon. Alkotni kell, dolgozni és élvezni a szabadságot, és hogyha van benned elég szufla, előbb-utóbb eléred, amit akarsz. Szóval hajrá! Szóval ennyi lenne az én szerelmes levelem az internetnek és a videoblogoknak, viszont nyilvánvalóan nem maradhatunk példanélkül. Úgyhogy meg is néznénk most egy videoblogot, amiről nagyon sokan kérdeztétek ki a véleményemet. Sokan kérdeztétek is folyamatosan, hogy mit gondolok róla, hogyan elemezném. Úgyhogy rendben, úgy érzem, most eljött az idő. Legyen ez hát a napi alanyunk, jöjjön a fura, fehér üvöltöző nyálgép videoblogja, a hollywoodi hírügynökség. A történet szerint egy kopaszodó szőke herceg önkritikáját a kabát zsebében hagyva kilovagolt szülőfalujából egy szál ledes reflektoron, és ripacspallosát lengetve az internet mezejére lépett meghódítani azt. Konyha filozófiával ötvözött filmkritikái döcögtek is rendesen, míg nem jött az álnok Michael Bay, aki alárobbantva megpróbálta eltörölni műsorát. Megúszta, de közben Tim Burton legyártott egy klón szerintelen személyéből, ami aztán mellé állt, aztán megint nem, aztán megint, és így tovább. Közben Bane a sötét lovak felemelkedéséből is a műsor életére tört? De most, oké, majd kisvártatva egy őrült tudós tette nyilvánvalóvá főhősünk számára, hogy mind emizéria csak a fejében zajlik, aztán azt elfogadván még több klónt gyártott magából, a gyerek majd belépett. Isten, mi az Isten? Tudja valaki követni ezt az őrültséget? Teljesen olyan, mintha egyik napról a másikra találná ki ezt a szennyet. És amúgy is, ha minden a fejében zajlik, de Imre nem, akkor hogy hal meg újra meg újra? Mert hogy...
1000 évig lehetne lyukokat falazni ezen a marhaságon. Azért ezt a történetet nézve megnyugtató, hogy ez az ember könyvet ír. Remélem egy korhű századvégi drámába fogott bele. Minden esetre, mivel ez a történet teljesen értékelhetetlen, nézzük meg a műsor technikai oldalát. Operatőri munka, katasztrófa! Hogy tudja ez a gyerek operatőrnek nevezni magát, ha még egy tisztes lámpája sincs? Várj, ennek nincs értelme. Oké, szóval az egy dolog, hogy a YouTube milliókat tájbejáró nőkre költi, de két bejárat között beférne egy sötétítő, nem? Most nézzétek meg, egy műsoron belül néha lemegy a nap, és ez a szerencsétlen meg tudomást sem vesz róla, mert nem, ez így jó lesz. Awesome. És persze gondolhatnátok, hogy lemegy a nap közben. Mi tart ennyi ideig? Az emberek millióit mentális összeomlásba kergető tény, mely nem más, mint az érthető beszéd. God damn it, ha a szükségtelen anglicizmusok és szivárványszín beszédhibák polgármestre tudnának választani, ez az ember pénzelni a populáris jelöltet. Az egy dolog, hogy hadar, mint a vesztés, és úgy gesztikulál, mint egy dél-olasz vitamoderátor, aki vízbe készül fulladni. Jó napot kívánok! Mai témánk az önkéntelen izomgörcs. De gondoljatok bele! Ez már a kész anyag. Ez nyert. Most képzeljétek el, hogy milyenek lehetnek azok az anyagok, amiket kivág. Majdnem jó, de legyen még egy. És nézzétek, nem akarok igazságtalan lenni, nem érthet mindenki mindenhez. Például annak ellenére, hogy az animációk minősége egy napközis gyurmaklub szintjén van. Egy hamburger lábakon! Aj! Ezen a téren nincsen nagy probléma, a vágás úgy, ahogy rendben van. Szóval itt tartunk egy felfoghatatlan történet katasztrofális technikai megvalósítással. Egy kérdés maradt csak, milyen az üzenet? Igazából úgy, ahogy rendben van, megpróbálja rávenni a közönségét a véleményformálásra, nem tagadja a szubjektivitását, és hát végül is érezni, hogy mindig tisztesen rákészül a mondani valója felépítésére. De nyilvánvalóan minden alkalommal, amikor kicsit is el tudna mélyedni valamiben, bejön egy házi állat. Tehát én igazából ebben látom a katolicizmus visszaszorulásának negatívumait, ez messze nem egy olyan... motherfucker. Ez azért rendesen ront az összhatáson. Szóval végérvényesen ez van egy középszerű gondolatvilágú rusnyaszar műsor, amit egy olyan ember vezet, aki nem lát problémát azzal, hogy olyan arcőzetet növesszen, aminek köszönhetően egész galaxisok tele élettel és reménnyel tűnnek el a rettentő bajusz szünete mindent beszippantó fekete lyukában. Értékeljünk! Hát srácok, én ezt a műsort abszolút nem tudnám ajánlani senkinek, kivéve talán azoknak, akiknek a lobotómia műtétük után kell valami, ami lassan hoz le az élményről. Ettől függetlenül társaságnak én a többi kezeltet javasolnám a pszichiátrián, fogyasztásra pedig egy rekesz rumot, hát ha attól viccesebb ez a szar. Nos, ennyi volt már a műsorunk, remélem tetszett, remélhetőleg jövő héten valami érdekesebbel, értékesebbel térünk vissza, de addig is én Szirmai Gergely voltam, jövő héten találkozunk.